Sziasztok! Ebben a videóban egy Shelly Uni segítségével fogunk egy tolókaput automatizálni, illetve Wi-Fi segítségével vezérelni, távolról nyilván. A Shelly Uni, mint a nevében benne van, egy univerzális okos eszköz, melynek a bemeneteire különböző dolgokat lehet rakni, hőérzékelőt, kapcsolót, nyitva-zárva érzékelőt, és ezeknek a segítségével tudunk különböző automatizálásokat létrehozni adott esetben. Mi esetünkben talán egy végállás, illetve nyitva-zárva érzékelő lenne érdekes, viszont talán ez majd egy későbbi videóban megnézzük, hogy hogyan működik. Nos, az Uni 2 darab csatornával rendelkezik. Ebben az esetben a teljes nyitást és a gyalogos nyitást fogjuk egy-egy csatornára rátenni. Korábban már a Wi-Fi hálózattal szinkronizáltam. Ha erre lesz igény, akkor jelezzétek kommentben, és későbbiekben ilyen videót is be tudok mutatni, hogy hogyan működik egy Uninak a Wi-Fi hálózatra szinkronizálása. Először is nézzük meg, mérjük ki, hogy melyik mit fog nyitni. Már korábban megcsináltam, úgyhogy nagy meglepetések nem érhetnek. Most a gyalogosra álltam rá a műszerrel. 3 másodpercre állítottam az impulzusjelet. Elindítjuk. Nyilván kommunikál a szerverrel. És megjelöljük valamivel ezt a kimenetet. Tehát ő lesz a gyalogosunk. Na, vágjuk is bele. Az alany egy Proteco kapu mozgató motor lesz, aminek a 24 volt DC-s betelket itt láthatjuk, és a bemeneteket, amire szükségünk van, azokat ott láthatjuk. Van egy komunk, van egy startunk, ami a teljes nyitásért felel, és van egy start gyalogos feliratú bemenetünk, ami a gyalogos nyitásért fog felelni. Ezekre kell rákötnünk. A bekötés megtörtént az említett csatlakozókra. Ott látható a megtáplálás, és ott láthatók a bemenetek. Természetesen mindig feszültségmentes állapotban dolgozunk. Maga a Shelly eszköz az kapott egy 3D nyomtatott burkolatot, mivel csak a nyákot tudjuk megvásárolni. És a végeredmény a világ bármely pontjáról nyithatod egy mozdulattal. És még a macska is örül.